Mivel beköszöntött az ősz, neki fogunk egy nadrágot és egy fölsőt csinálni, úgyhogy lemérjük hozzá. Tehát mi csináljuk meg tulajdonképpen a szabásmintát. Először is leveszünk a pólóját, és a nadrágot is. A következő adatokra lesz szükségünk. Meg kell mérni a mellek közepétől, a mellkas közepétől, nagyjából így kb. Az oldaláig, ez itt nekünk 7 centi. Fogunk egy lapot, kettőbe hajtjuk, mert ha így rajzoljuk fel a szabásmintát, egyszerűbb lesz kivágni, mint hogyha még a túlsó felét is fel kellene tenni. És erre egyszerűen rámérjük a 7 centit. A 7 centi a karkivágásnak az alja lesz, itt ez a pont, ez pedig a mellkas közepe. A mellkas közepére addig a pontig mérünk fel, ettől a ponttól, ahol mértünk, egészen addig a pontig, amíg a felső résznek a nyakvonalát tervezzük. Ez itt legyen ez 5-ig. Egyszerűen ide tesszük a centit a kis jelöléshez, és meghúzunk egy vonalat. Megnézzük a vállát. A válla az 2,5 centi. Ezt ide berajzoljuk körülbelül. Egy. Most a következőt tesszük, ezeket a pontokat szépen összekötjük egy ilyen művészi vonallal. Készen van a felső rész, 1/4 része. Ezután megfogjuk a kis babánkat, és lemérjük attól a középponttól, ahonnan mértünk. Lemérünk egészen a bugyi vonalig, ez nálunk egy 8 centi. Ezt ide tesszük, felrajzoljuk. A középvonaltól a derékvonalig, ott azon a részen körülbelül, ahol vezettük az előbb is a centit. Ez itt még egy 7-es. És összekötjük a vonalat. Itt lehet csalni. Lehet derékrészt egy kicsit beszűkíteni. Nem nagyon, mert ebből ugye mind a két oldalon lejön. Ha meghosszítjuk, akkor ebből lehet akár egy ruhát is készíteni, de ez most nekünk egy pulóver lesz. Ez a pulóverünk fél eleje. Most elkészítjük ugyanebben az előzőek alapján a nadrágot is. Félbehajtjuk a jövőbeli szabásmintánkat. Elővesszük a babát, és megmérjük a derékát. Először a csípő, ez itt 23 centi. Ha egy picit rámérünk, mondjuk 24-re, akkor ebben benne van a fél centi varrásráhagyás is. 24-nek a fele 12. Nem lesz elég a papírunk. Miután ugye kész a felső résznek a szabásmintája, elkészítjük a nadrágét. Körben megmérjük körülbelül a csípő részt, mondjuk. Ez 23 centi. Ha erre ráteszünk egy centit, meg lesz a fél centis varrásráhagyásunk. 24-nek a fele 12. Itt ezt egy kicsit másként kell megoldani, mivel picike a nadrág.
12-nek a fele pedig 6. Ez lesz az oldalvonalunk. Itt fogjuk tükrözni az anyagunkat. Meg kell mérni, körülbelül az alsó bugyirész közepétől a tetejéig, ez egy 7 cm. Ide húzunk egy egyenes vonalat. Ennek van valami hivatalos neve, de én most ezt csak ülőmélységnek fogom hívni. Biztos, hogy nem ez a hivatalos neve. Megmérjük a babánknak az oldalát, a lábaszár oldalát. Ezt én 24 cm-nek mérem, és ebből benne van a fölhajtásnak a hossza is. Az alsó részt úgy számoljuk ki, hogy egyszerűen megmérjük a bokáját. Ez 8 cm, plusz egy bőcenti varázsráhagyás, ez 9. 9-nek a fele 4,5. A következő van, teteje, alja. Itt ugye mennyit mértünk? Már én csak ezt elfelejtettem. Ez 13 cm. 13-nak a fele, az 6,5. Ezt ide mérjük rá. Plusz ugye a varázsráhagyás. És így készítjük el a nadrágnak. Az egy egyszerű kis mackónadrág lesz. Ha van egy vonalazónk, ide tesszük és húzunk egy szép egyenes vonalat. Ez az egyik nadrág szárunknak a fele. Kivágjuk a kis szabás mintáinkat. Erre körülbelül egy jó bőcentit ráhagyunk, ez lesz a fölhajtás. Körülbelül fél centi lesz a varrás ráhagyásunk. Megfelelő gyakorlattal ezt már az ember úgy körülbelül be tudja satszolni. De egy vonalzó használata a kezdeti időkben nem árt. A varrásráhagyást mindenhova rászámoljuk. A nyakrészre, a vállra, az új részre, mindenhova. Most pedig fogjuk és kivágjuk. Hogy jól dolgoztunk-e, egészen egyszerűen le lehet próbálni. Szétnyitjuk a kis szabás mintánkat, ha sikerül, és rápróbáljuk a babára. Nos, ezt úgy nézem, hogy elég jól sikerül. Eléggé hosszú lesz. Itt a nadrág. Ez is tökéletes. A következő lépés az lesz, hogy a szabás mintához csinálunk újat. Illetve elkészítjük a szabás mintának azt a részét, azaz új lesz. Félbehajtjuk a kis lapunkat. Hát ez nem lesz jó. Veszünk egy hosszabb lapot. No, így már kifér a kezet.
Beszúrjuk a kis kacsóját magának, váltól hajlatot követve, nem érünk kb. Így a két fej elejéig. Ez nálam 16-ra jött ki. Picit lentebb indítunk, mint a vége. 16. Megmérjük körbe a csuklóját. Amire rászámolunk még egy kis bőséget, ez legyen mondjuk 7. Plusz a fél centi varrás ráhagyás, akkor az 8, annak a fele 4. Rámérjük. És most jön a turpisság. Ugyebár az ujja, tehát akkor beillesztjük az ujjat, itt lesz az alja, itt lesz a közepe. Tulajdonképpen annyit csinálunk, hogy így fejjel lefelállítjuk, és kicsaljuk az ujjat. Valahogy így. Körülbelül ez lesz az új. Ezt a pontot pedig ezzel szép egyenes vonallal összekötjük. Egy vonalzó használata erősen ajánlott. Mondjuk most mi ezt használjuk vonalzónak. Itt látszik, hogy mennyire eltér a szabadkéz és a vonalzós rajz. Ezt is szépen kivágjuk. Ha saját kézzel készítünk szabásmintát, nagyon ügyeljünk arra, hogy olyan anyagot használjunk az első munkához, amin lehet javítani. Tehát amit nem sajnálunk esetleg kidobni. Nos, a következő van. Kész az új, a pulóver eleje. Most elkészítjük a pulóverünk hátát. A pulóver hátához ezt a szabásmintát félbehajtom, és a következő képpen fogom elkészíteni. Egyszerűen körbe rajzolom. Ez nem lesz egy nagyon nehéz dolog. Mint tudjuk, ezen már rajta van a varrás ráhagyás. Ennyi. Ez egyszer megvan. Ami lényeges, hogy ez hátul tépőzárral fog záródni. Ez azt jelenti, hogy ezt meghosszabbítjuk kb. Fél centivel. Igen, így vonalzó nagyon jól jönne. Csak jó helyre eltettem. És ezt a vonalat szépen így kiegyenesítjük. Ez a rész lesz a tépőzárunk helye. A hátából ugye 2 kell. Ezt majd tükrözéssel fogjuk az anyagra felmásolni. Szépen ezt is kivágjuk. Következik a ruha elkészítése.